Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, Szedlacsik Miklósnak hívnak, tegeződve szoktam tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára, sőt itt nálunk mindenki tegezi egymást kortól nemtől függetlenül. Jelenlegi világgal hogy vagytok elégedett? Beszéltek éppen ma valakivel, aki azt mondja, hogy hát bízik abban, hogy majd a fizetést is hozzáemelik itt az inflációhoz. Hát jó hangzana, hogyha ez így lenne. Hát ugye ahhoz, hogy a fizetéseket a munkaadók megemeljék, ahhoz az kell, hogy több bevételük legyen. Hát de hogy legyen több bevételük, mikor ugye gyakorlatilag minden emelkedik, ezért az alapanyagáraktól kezdve majdnem minden megemelkedett, és az azt jelenti, hogy több a kiadásuk. Tehát hogyha a vállalkozásoknak több a kiadásuk, akkor nehéz lesz nekik fizetést emelni. Nagyon nehéz. Mert ugye a fizetés is egy kiadás. És egy cégnek, hogyha vannak alkalmazottai, hát az egyik legjelentősebb kiadás, tehát ott van az első 1-2-ben az alkalmazottak bére, mint kiadás, és annak természetesen a járulékai. Jó, tehát ez azt jelenti, hogy egy cég akkor tud bért emelni, hogyha több a bevétele, és kevesebb a kiadása, tehát hogyha több a nyeresége, tehát hogyha mondjuk azonos a bevétele, de több a kiadása, akkor nem tud bért emelni. Vagy hogyha több a bevétele, de több a kiadása is, akkor megint csak nem tud bért emelni. Tehát ha valaki azt gondolja, hogy hát majd az inflációval a béreket is emelik olyan mértékben, mint az inflációt, akkor nagyon nagy tévedésben van. Az inflációnak a világon mindig az volt a problémája, és az összes inflációt végignézed, hogy az infláció vesztesei mindig az alkalmazottak voltak. Tehát a legnagyobb vesztesei, még egyszer mondom, minden inflációnak, ami az elmúlt 100 évben volt, a legnagyobb vesztesei az alkalmazottak voltak. Tehát, és ez a jövőben sem lesz másként. Tehát a gazdagok, a nagyon gazdagok, az ultragazdagok, azaz az inflációnak mindig a nyertesei voltak. Tehát ha megnézed az előző inflációt, az ultragazdagok még gazdagabbak lettek. Tehát a milliárdosok azok még gazdagabbak lettek az előző infláció által. Tehát az inflációnál a gazdagok pont ki tudják azt használni, hogy, a béreket nem emelik fel. És ezáltal ugye marad nekik több. Illetve bagóért esetlegesen meg tudják vásárolni a tönkrement vállalkozásokat. Vagy ha nem megvásárolják a tönkrement vállalkozásokat, akkor ez azt jelenti, hogy azok a vállalkozások, amelyik tönkrementek és nem vásárolja meg senki, azok kikerülnek a piaci vérkeringésből, és ezáltal azok, akik bennmaradnak a piaci vérkeringésbe, tehát átvészelik az inflációt, azok több bevételre tesznek szert. És elsősorban ugye kik vészelik át az ilyen inflációs időszakot? A minél nagyobb cégek. Tehát a minél nagyobb cégek. A minél kisebbek pedig tönkre mennek. Jó esetben megveszik őket, rossz esetben csőddel bezárják a céget. Tehát csődöt mondanak. Szóval lényeg az, hogy mindig a legnagyobb vesztesek az alkalmazottak, utána pedig a kisvállalkozók. Tehát a kisvállalkozók. Tehát ezáltal
tehát ugye azt mondja az ember, én tanítom, hogy optimistán gondolkoz, de van egy nagyon fontos dolog, hogy legyél ténylegesen realista is. Tehát ugye sok pessimista azt mondja, hogy én nem pessimista vagyok, hanem realista. Na most a pessimizmus azt jelenti, hogy vannak jó dolgok és rossz dolgok, a pessimista a rossz oldalát nézi a dolgoknak. Az optimista a jó oldalát nézi a dolgoknak. Tehát ez a különbség a pessimista és az optimista között. A realista az pedig a várható dolgokat nézi. Tehát hogy mi várható és annak milyen eséllyel várható. Tehát az milyen eséllyel várható. Tehát minél nagyobb az esélye, tehát több mint 50% annak az esélye annak a dolognak, és attól úgy számítva minél nagyobb az esélye, annál realistábban gondolkodik az ember. Tehát ha egy ember úgy gondolkodik, hogy van rá esély, de csak 40%, és arra készül arra a 40%-ra, akkor nem realista. Világos ez? Hanem pessimista. Tehát az optimizmus azt jelenti, és a reális gondolkodás azt jelenti, hogy az ember mérlegel, és megnézi, minek mekkora a várható esélye. És az ember annak alapján dönt, amire nagyobb az esély, mint kisebb. Tehát sok ember úgy gondolkodik, hogy ezt nem veszi figyelembe, hanem azt mondja, hogy én optimistán akarok gondolkodni, és igaz, hogy annak mondjuk 20% az esélye, amire ő gondol, tehát pozitív dolognak 20% az esélye, és 80% annak az esélye, hogy negatív dolog történik, és ő arra 20%-ra gondol, és pofára esik. Világos ez? És nagyon sok ember elköveti ezt a hibát. Tehát amikor az ember reálisan gondolkodik, akkor az azt jelenti, hogy esélylatolgatást csinál. És vannak olyan úgymond szerencsés emberek, idézőjelben szerencsés emberek, akiről tanultunk nem most, hanem 2 hónappal ezelőtt, illetve előtte 8 hónapon keresztül tanultunk ilyen dolgokról. Vannak olyan emberek, akiknek az érzékelésük, a jövővel kapcsolatos érzékelésük átlag felett. És ezáltal, mivel átlag feletti a jövővel kapcsolatos érzékelésük, ezért jobban megérzik azt, hogy a jövőben mi várható, vagy mi nem várható. Oké? Tehát minek nagyobb az esélye, vagy akár minek jóval nagyobb az esélye. Tehát ez azt jelenti, hogy azok az emberek, akik esetleg tudják, hogy ők nem abba a kategóriába tartoznak, akiknek jobbak a megérzéseik a jövővel kapcsolatban, akkor érdemes olyan emberekhez fordulniuk, akiknek a jövővel kapcsolatosan jobbak a megérzéseik. Csak ez általában pénzbe kerül. Méghozzá nem kevés pénzbe, a tanácsok, méghozzá a jó tanácsok, azok általában sokba kerülnek a világban. De nálunk van egy olyan szervezet, maga a PPH, egy olyan szervezet, ahol akik itt tevékenykednek, úgy kezdődik a tevékenység, hogy itt tanulnak, azok tudnak ilyen téren segítséget kapni, ugyanis ha valakinek vannak olyan, illetve nincsenek kellő olyan
tulajdonságaik, hogy a jövőt megérezzék, akkor szeretném mondani azt, hogy ez egy képesség. Tehát, hogy a jövőt, hogy mi lesz a jövőben, megérezzék. Ez egy képesség. És ez általában nem vele született képesség, hanem az idők során kapott képesség. Tehát nem felvett képesség, hanem kapott képesség. Tehát ezáltal, hogyha az ember szeretne egy képességet, akkor úgy kellene cselekedni az életben, hogy kapjon képességet. Oké? Tehát nem olyan képességet kellene egy embernek kapnia, amivel könnyen át tudja verni más embereket, mert az alulról kapott képesség. Az alulról kapott képesség az azt jelenti, hogy ördögi lényektől. Nem szó szerint kell így érteni, de ez talán világosabb bárki számára, mert mindenki hallott olyanokról, hogy ördög, meg olyanokról is, hogy angyal, meg olyanokról is, hogy Isten. Lehet, hogy nem tudja, hogy ezeknek milyen szerepük van a földi létünkben, de ilyenről, ezekről a kifejezésekről, szavakról mindenki hallott. És mindenki tudja, hogy ha ördögi lényekről beszélünk, akkor gonosz lényekről beszélünk. Tudjuk, ha angyali lényekről beszélünk, akkor jó, pozitív lényekről beszélünk, és ha isteni lényekről beszélünk, akkor meg ilyen szuper képességekkel rendelkező lényekről van szó. Ugye ezt valószínűleg mindenki tudja, most vagy valaki hisz ebben, vagy valaki nem hisz ebben, nekem ebben semmi gondom nincs, de ha valaki nem tájékozódik az ilyen entitások működéséről, az nem az én problémám, hanem az övé. Nem tudom, elég világos voltam. Tehát ha az ember csak azt tudja, amit az öt érzékszervével megtapasztal, akkor ez egy viszonylagos tudatlanság. Ami azt jelenti, hogy az embernek olyan dolgokat is tanulni kell, ami az öt érzékszervével a legtöbb ember nem tud érzékelni. Egyébként az öt érzékszervünkön kívül még van további hét érzékszervünk. Érzékelő. Nem szervünk ez, érzékelésünk. Tehát az öt érzékelésünk a szervekhez kapcsolódik. A további hét érzékelésünk az nem a szerveinkhez kapcsolódik. Oké? Tehát nincs olyan, hogy hatodik érzékszerv, de van hatodik érzékelés. Nincs olyan, hogy hetedik érzékszerv, de van hetedik érzékelésünk. Ami azt jelenti, hogy nincs a legtöbb embernek hatodik meg hetedik érzékelése. Miért? Mert nem használja ezeket az érzékeléseiket. Az ember vagy használja születésénél fogva az öt érzékelésen felüli érzékeléseit, vagy már nem használja, lehet, hogy egyet se belőle. Na most, ha valaki elérte azt, hogy már egyiket se használja a hétből, akkor maga ez az anyagon túli érzékelés, ez kapott tulajdonság. És azt kapja meg, aki megérdemli, de kétféle helyről lehet kapni ilyenfajta érzékelést, alulról, ördögi lényektől,
vagy felülről mennybéli lényektől. Tehát mondhatnánk azt, hogy pokolbéli lényektől, csak azért nem helyes kifejezés, mert igazából olyan, hogy pokol már nem létezik. Tehát volt ilyen a Földön, de jelenleg már nincs ilyen. Jó? Tehát legalábbis itt a Földön nincs ilyen. Tehát a múltban volt ilyen, a 13. századig ilyen volt, minden további nélkül, de azóta nincs ilyen. Szóval a lényeg az, de vannak mégis olyan lények, akikre azt lehetne mondani, hogy pokolbeli lények, de én nem így fejezném ki, mert amiben ők vannak, az nem egy pokol, csak az biztos, hogy itt a földi éghajlathoz képest sokkal melegebb van, és ugye van is egy ilyen kifejezésünk, hogy pokoli meleg van. Oké, és ez nem véletlen, mert a föld mélyén, mondjuk több kilométer mélyre, mélyen sokkal, de sokkal melegebb van, mint itt a föld felszínén, de azt is elmondanám, hogy több kilométer mélyen sokkal biztonságosabb a lét, mint itt fent a bolygó felszínén. Csak mondanám, hogy a legtöbb olyan bolygó, ami látszatra élettelen, ott léteznek lények a bolygóban. Világos ez? Tehát gyakorlatilag a világegyetemben nem találsz olyan bolygót, amiben ne lenne, vagy ne lennének értelmes lények a bolygóban. Világos ez? Tehát lény vagy lények, de általában lények. Oké? Na most, ha fölnézel az égre éjszaka, és jól látható a csillag, mert kevés a fény, illetve a csillagok jól láthatóak, mert kevés a fény, akkor rengeteg csillagot látsz. De itt például ránézel a napunkra, és mivel tanultad, hogy a naprendszerben hány bolygó van, hát ezért számíthatsz arra, hogy hát minden csillagnak van valamennyi bolygója. Tehát magyarul sokkal több bolygó létezik, mint a hány csillag, amit látsz, mert a csillagokat látod, mert azok fénylenek. De látsz a Földről olyan bolygót is, ami csillagnak néz ki, de nem csillag. Például látod a Vénuszt. Ugye, ha jól emlékszem, az az esthajnal csillag. Oké? Tehát, ami azt jelenti, hogy úgy világít, mint egy csillag, de mégis egy bolygó. De a távolabbi bolygókat, akármennyire fényes azáltal, hogy rávetül a napnak, a napjának a fénye, távolra nem jön el annak a bolygónak a fénye. Tehát a Vénusznak a fénye azért érje a Földet, mert közel van, viszonylag közel van. De hát mondjuk gondold végig, egy több fényévnyire lévő bolygónak a fénye nem fog ide érni, hát megnézed, a Plutónak se ér ide a fénye. Oké, szabad szemmel nem fogod látni a Plutót. Szóval lényeg az, hogy gondold végig, mennyi bolygó lehet akkor a világegyetemben, és minden bolygóban léteznek értelmes lények. És egy kérdés van, hogy milyen társadalmi formához tartoznak azok az értelmes lények. Ugyanis ez pont úgy működik az értelmes lényeknél, mint az itt tanultak tudják, hogy az embereknek milyen különböző hangulati szintjei tudnak lenni. Ugyanis a világegyetemben az értelmes lények társadalmai mindig hangulathoz kapcsolódnak. Az azt jelenti, hogy alacsony rezgésű értelmes lények egy társadalmat képeznek. Annál magasabb rezgésű értelmes lények
másik társadalmat képeznek, annál még magasabb értelmes lények harmadik társadalmat képeznek a világegyetemben. Oké? Tehát egy társadalomnak a világegyetemben nagyjából azonos rezgésű lények alkotják azt az egy társadalmat. Oké? Ettől az emberiség a nagy kivétel. Tehát itt kipróbálhatod azt, hogy lehetsz alacsony rezgésű, lehetsz magasabb rezgésű, vagy akár magas rezgésű. Az, hogy milyen rezgésű akarsz lenni, az a te döntésed. Tehát itt a Földön kipróbálhatsz ilyeneket. Fönt nem próbálhatták ilyeneket. Mert ha te egy társadalomnak voltál egy tagja, értelmes lényként, már pedig voltál, akkor ott hozzád hasonlóan egyforma rezgésűek voltak a lények. Világos ez? És ha te megváltoztattad a rezgésedet, mondjuk lefelé, mert általában a lények lefelé változtatják a rezgésüket, hiszen leesni a fizikai törvénye szerint könnyebb, mint felemelkedni, ezáltal kitaszították azokat a lényeket, akiknek, az a társadalom kitaszította, akiknek elkezdett alacsonyabb rezgésük lenni. Ilyen volt például Lucifer és a társasága. Világos? Abból a társadalomból, amiben Luciferék voltak, kitaszították őket. Világos ez? Szó szerint értsd. Na most a Földön nagyon sok olyan lélek van, aki a rezgése miatt kitaszított lett abból a társadalomból, amiből jött. Nem mint ember jöttél, hanem mint lélek. Hát mint lélek. Ez azt jelenti, hogy minden társadalomban, a világegyetemben, most a Földet vegyük ki ebből a dologból, mert a Föld az egyik legfejletlenebb értelmes lénytársadalom a világegyetemben, csak úgy mondanám. És tehát minden társadalom azokat a lényeket, amelyik náluknál rosszabb rezgésűek kiválnak, azokat elszeparálják a többiektől, hogy milyen formában ez változó. Például a mi tehát mi univerzumunkban ezt úgy oldották meg, hogy azok a lények, akiknek a rezgése lejjebb ment a többiekhez képest, azokat ide küldték a Földre. És akkor itt lehet szarakodni a rezgéssel. Érted? Nyugodtan. Semmi gond nincs ezzel. Miért? Mert egy zárt körbe vagy, egy zárt területen vagy, ahonnan nem tudsz eltávozni. Oké? És ezáltal nem tudsz különösen rosszat csinálni a fenti társadalomra nézve. Persze, itt a bolygón csinálhatja az ember a saját kis hülyeségeit, minden további nélkül, aminek mindig van negatív következménye arra az illetőre nézve. Ha nem abba az életében, akkor egy még rosszabb helyzet következik a következő életében. Hát, hogy ezt értsétek, ez úgy működik, hogy az ember csinál baromságokat, és az a jó, ha azért a saját életében bűnhődik meg. Az a rosszabbik, ha a következő életében bűnhődik meg. Tudod miért?
mert már az azt jelenti, hogy születésedtől fogva nehéz helyzetbe születsz be. Ha ebben az életben csinálod a problémákat, és mondjuk, mit tudom én, mostantól vagy nemrégtől, akkor előtte rendben voltál. Érted? És ezért nem az egész életedben bűnhődsz. Világos ez? De ha ebben az életedben nem javítod ki a saját hülyeségeidet, ezt úgy hívják, hogy vezeklés, de nem úgy vezeklünk, mint amit láttál, hogy ütik, verik egymást magukat az emberek, tehát ne így értsd a vezeklést. A vezeklés az mindig a jó tetteket jelenti. Tehát jó tettekkel vezekeljük le a helytelen cselekedeteinket. És ha az ember ezt nem teszi meg a saját életében, akkor a következő egész életében gondjai lesznek. Mert már olyan családba fog beszületni, ahol komoly nehézségeket fog megélni. Világos ez? Ha csak nem születik mondjuk sérülten, ha esetleg olyan előző életet élt, simán lehet ilyen. Tehát akiket láttok olyan, hogy mit tudom én, sérülten született, ilyen-olyan, amolyan sérüléssel született, és ilyen tartós, tudod, akkor azt tudhatod, hogy nem szerettél volna az előző életében az ő bőrében lenni. Világos voltam? Tehát itt a bolygón, hogy veled mi történik, az nem a véletlen műve. Azt vagy te csinálod magadnak, vagy kompenzációként csinálják veled. Miért? Mert ezen a világegyetemben mindennek úgy kell lenni, hogy egyensúlyba kell lennie. Az egyensúly pedig azt jelenti, hogy a rossz cselekedeteknek, a helytelen cselekedeteknek ki kell egyenlítődnie. Tehát ha valaki helytelen dolgokat cselekszik másoknak, saját magának, tehát beleértve természetesen saját magát is, nem csak másokat, akkor azt vissza kell kapnia. Világos ez? Ha jót tesz, azt is vissza kell kapnia. Világos ez? Tehát ha valaki nem tudja, hogy így van, attól ez így van. Ha valaki nem hisz ebben, hogy ez így van, nem az én problémám, hanem az övé. Világos ez? Tehát ezeket, amiket ilyen dolgokat tőlem hallasz, én ezt tudom, hogy így van, mert megtapasztaltam. Most gondold végig, vajon te dolgoztál-e már több mint 100 000 emberrel? Mert én dolgoztam. És ezáltal elég sok emberre volt rálátásom. És tudom, hogy hogy működnek ezek a dolgok, plusz még kapok információkat is felülről, megnyitottak olyan plusz képességeket számomra a fentiek, ami ez a 7 érzékeléshez, további 7 érzékeléshez kapcsolódik. Világos ez? És nekem ebből a 7 érzékelésemből, ami ugye meg lehet nyitni, többet megnyitottak már. Érthető ez? Na most ez azt jelenti, hogy ugye ezáltal ugye én kapok információkat arról, hogy mi hogyan működik, nem csak az emberekkel kapcsolatban, hanem az egész világ egyetemmel kapcsolatban, onnantól, hogy hogy jött létre a világegyetem, hogy jött létre maga az élet a világban, és hogy jött létre maga az anyag a világban. Oké? Mert ez két különböző dolog, az élet meg az anyag. Szóval lényeg az, hogy itt vagyunk mi emberek, gondolunk mi sokat
mindenféle dolgokról, többek közt a saját létünkről, de a legtöbb ember nem azt gondolja, ami ténylegesen van. Nem ezt gondolja, hanem valami tév képzete van. És a tév képzeteikből az emberek tévútra kerülnek. És a tévútból téves következtetéseik lesznek, és a téves következtetésekből pedig elbaltázzák a saját életüket. Szó szerint. Szó szerint. És most egy olyan világban vagyunk, ahol ezt baromi jól látni, hogy hogy elszúrják az emberek a saját életüket. És azt látni, hogy elkezdték az emberek tömegei tönkretenni a saját életüket. Tehát a tömegei az embereknek elkezdték tönkretenni a saját életüket. Érted? Természetesen ez úgy működik, mivel egy zárt bolygón vagyunk, ha az emberek tönkreteszik a saját életüket, akkor tönkreteszik a környezetükben lévőknek az életüket is, azoknak az életét, akikre hatással vannak. Oké? Tehát egy olyan fajta működés lehet itt a világban, ahol ha az ember nem tud eleget, akkor bajba kerül. Szó szerint értsd. És még egyszer mondom, kik fognak a legnagyobbat szívni? A társadalom alja. Legalja. Kik a társadalom legalja? Ugye a segélyből élők, másodsorban az alkalmazottak. Oké? Tehát most ne úgy értsd a társadalom legalját, hogy mentálisan legalja, anyagi dologban a legalja. Érthető? Tehát itt vagyunk most egy olyan világban, ahol elkezdődött egy folyamat, illetve nem egy folyamat kezdődött el, hanem kettő folyamat elkezdődött. Az egyik folyamat az, hogy elkezdődött a, hát nem tudom, hogy fejezzem ki, hogy világos legyen, nehezítés vagy nehézségek. Tehát egy olyan világ következik, ahol az emberek nagyon nagy részének nehézségei lesznek az életben. Tehát mi ez a nagyon nagy rész? 97%. Elég nagy rész, nem? Akkor kiszámoljátok, mondjuk van 8 milliárd ember, hogy könnyen tudjunk számolni, annak a 3%-a az hány millió? 240 millió. Tehát az azt jelenti, hogy 7,3 millió embernek nehezebb lesz. Érted? Az azért elég jelentős. És itt ugye van egy kérdés, hogy te mit szeretnél a jövőddel? Kinek nem lesz nehezítés? Akik tudják az ember és az élet működésével kapcsolatos szabályokat. Érted? Ami azt jelenti, hogy annak alapján cselekszenek az életükben. Tehát az imént említettem, hogy az emberek kaphatnak képességet lentről azért, hogy rosszalkodjanak. De ennek megvan az oka, hogy miért adják, de most erről részleteiben nem akarok beszélni. És vannak olyan, sokat beszéltem már a díjmentesben erről, és kaphat az ember képességet fentről. De a fentről kapott képességet, azt etikával kell bizonyítani.
az etikában viszont benne vannak a nem mulasztás. Érted? Hogy nem mulasztasz. Mert a mulasztás az egy etikátlan cselekvés. A nem cselekvés is cselekvés. Mikor te azt döntöd el, hogy nem cselekszel, ezek cselekedhetnél is, akkor gyakorlatilag mulasztást is tud az ember elkövetni. Mi az, hogy is tud elkövetni? Tehát vannak az etika szabályai, ezt mi tanuljuk, mindjárt mutatom, hogy mikor és hol. Hopp, már túl is mentem. Itt van. Ez a coach képzéseink alapja, alapok alapja, hat alaptémánk van. A hat alaptémából az alapok alapja az etika. Ez nem egy egyhónapos képzés, ez legutoljára 4 hónapos képzés volt. Oké? Tehát 4 hónapos. Én sehol máshol nem hallottam 120 órás etika képzésről. Sehol. És ebben a képzésben benne van, hogy mit nevezhetünk etikusnak, és mit nevezhetünk etikátlannak. És abban benne van az is, hogy erkölcsösnek, tisztességesnek, becsületesnek természetesen. És ma a bolygón nem az a legnagyobb probléma, hogy az emberek etikátlanok, bár látunk ilyet. Mindjárt mondok is rá példát, jó? Hanem az a legnagyobb probléma, hogy az emberek, akik tehetnének valami jobbat, nem tesznek. Érted? Például fejlődhetnének, de nem fejlődnek. Érted? Milyen fejlődésre gondolok? Szellemi fejlődésre gondolok. Lelki fejlődésre gondolok. Tehát nem olyan fejlődésre gondolok, hogy egyél többet, hogy hízzál. Érted? Nem erre gondoltam. Tehetnének többet azért, hogy gyarapodjanak, azért, hogy tudjanak másokon segíteni. Érted? Tehát, hogy ha azért gyarapodsz, hogy tudjál másokon segíteni, az totál etikus. Érthető ez? De ha öncéllal gyarapodsz, akkor az etikátlan. Szóval lényeg az, hogyha az ember tanul dolgokat, akkor rájön arra, hogy nem az a legnagyobb probléma, hogy az emberek etikátlan dolgokat csinálnak, hanem az, hogy tehetnének etikus dolgokat, de nem teszik meg. Oké? Nem teszik meg. És mit csinálnak helyette? Mert az ember úgy működik, hogy mindig csinál a helyett valamit, amit nem tesz meg, amit meg kellene tenni. Például mondjuk egy kisebb, jó esetben egy kisebb jót cselekszik. Kevésbé jó esetben semmi értelme annak, amit csinál. Érted? Még kevésbé jó esetben hát éppen olyan dolgot csinál, amivel még inkább kárt okoz. Magának vagy másoknak. Világos ez? Tehát most mondok egy példát. Szórakoztatásból, ön szórakoztatásból mondjuk nézel egy olyan filmet, ami nem jobb hangulatot csinál, vagy nem tart azon a hangulaton, mint amin vagy, hanem mondjuk a film végeztével mondjuk rosszabb hangulatba kerülsz, mondjuk idegesebb hangulatba kerülsz. Akkor az most hasznos volt.
vagy ha nem filmet nézel, mondjuk megnézel híreket, csak azért, hogy tájékozódj, és nem te válogatod a híreket, hanem eléd rakják, érted? Hol rakják eléd a híreket? Rádióban, tévében? Ott eléd rakják, mert mondjuk egy Facebookon, ha akarod megnézed, akarod nem. Oké, vagy egy hírportálon, akarod megnézed, akarod nem. De a tévében ott ülsz pihentetésként, és nyomják a híreket. És akkor azt veszed észre, hogy lassan megzakkansz a hírektől. Érted? Szó szerint. Na most, és akkor az jó neked? Akkor olyan hasznos dolgot csinálsz, aminek van értelme? Vagy mondok egy másik dolgot. Mit tudom én, van egy közeli valakid, barát, ismerős, rokon, tehát hozzátartozom, akinek van valami nagy problémája, és akkor kispéciz téged, neked fogja elmondani a problémáját, nem azért, hogy adj neki tanácsot, mert lehet, hogy úgyse tudná, hanem azért, mert akkor ő jobban érezni magát attól, hogy te rosszabbul érzed magad. Nyilván ezt ő nem tudatosan csinálja, ez totál ösztönös a legtöbb embernél, és az az energia, amivel rosszabbul érzed magadat, az szépen átvándorol a másik illetőbe, aki kipanaszkodta magát neked. Na most ezzel te jót tettél, gondold végig. De hát azt mondod, hát hogy megkönnyebbült, hát akkor miért nem írta ki magából? Fogta volna és leülne egy papír elé, vagy előveszi a telefonját, érted, és begépeli azt, amit neked elmondana, és ugyanúgy kijön magából. De nem ezt csinálja, hanem leterhel téged, és elveszi az energiádat, érted? Persze nem könnyebbül meg annyival, és illetve a megkönnyebbülés ugyanaz, de azáltal, hogy ellopja ezt, úgy hívják, hogy energiavámpír, ellopja az energiádat, ezáltal neki több energiája lesz, mint ha csak kiírta volna magából. De a kiírással is megkönnyebbülne, de mégis azáltal, hogy neked mondja el, ellopja az energiádat. Ez ő részéről totál etikátlan, de a saját részéről meg egy mulasztás, mert ahelyett, hogy meghallgattad volna, csinálhattál volna valami hasznosabb dolgot, érted? Mert más, ha az lenne a foglalkozásod, hogy mondjuk egy pszichológus lennél, és az lenne a dolgod, hogy meghallgasd másnak a panaszáradatát, és ezért fizetne, hogy te meghallgatod a panaszáradatát. Mint amit Amerikában csinálnak. Amerikában alapvetően nem a hozzátartozójuknak, barátjuknak panaszkodják ki magukat, hanem egy pszichológusnak. Pénzért. Nem ingyen. És mivel egy olyan világban vagyunk már, ahol napról napra több a gond, ha jobban megnézed, napról napra. Tehát hogyha csinálnának egy olyan felmérést, akár mondjuk itt Magyarországon, de nem csak itt lehetne ezt csinálni, bárhol most itt a nyugati féltekén, de lehet, hogy nem csak a nyugati féltekén, hogy az előző év tegnapjához képest a tegnapi nap mennyi volt az infláció, és azt mondanák, hogy a mai nap mennyi az infláció az egy évvel ezelőtti mai naphoz képest, akkor kiderülne, hogy nőtt az infláció egy nap alatt, érted? Mondom, egy nap alatt nőtt az infláció.
De az emberek azt gondolják, hát ez nem probléma, hát majd túlélünk, hát eddig is túléltünk. De sose volt ilyen világ, mióta én élek, mint ami most van. Nem is nézik naponta, de már képzeld el, havonta elkezdték nézni. És lehet látni, hogy a havonta az infláció az egy évvel ezelőttihez képest nem kis mértékben nő. Tehát ilyen több tized százalékkal nő. Havonta. Érted? De az emberek, minthogyha ilyen nem szemellenzők lennének, hanem mint tudod, van ez a amit éjszaka akkor hold az ember, hogy a fényt ne lássa, tudod? Hát nem maszk, hanem egy ilyen alvó szemű, nem szemüveg az, hanem egy ilyen, ami letakarja ugye a szemet. Nem tudom, minek hívják ezt, repülőn is van ilyen, tudod, hogyha hosszú, tudom, Amerikába mész és aludni akarsz, és a fény ne zavarjon. Na mindegy. Lényeg az, hogy mintha ilyen lenne előttük, érted? Tehát nem szemellenző, becsukódott a szemellenző, érted? Tehát olyan, mintha a lónak a szemét eltakarnák. Na olyan, úgy működnek az emberek. Mintha nem, egyszerűen mintha nem szemellenzősök lennének, hanem mintha ilyen az orrok is se látnának a sötétségtől, érted? Szó szerint. Tehát azt gondolják, hogy majd megoldódik ez a dolog, ami most van. Majd úgy magától. Majd úgy magától. Mondok példát, jó? Volt ilyenfajta működés a második világháború és az első világháború között. Mi oldotta meg ezt a problémát? A második világháború. De ugye nem szeretnénk, hogyha lenne egy harmadik. Az első világháború előtt volt egy ilyen időszak szintén. Mi oldotta meg ezt az időszakot? Az első világháború. Oké? Tehát talán nem kellene ilyen hülyéknek lennünk, hogy majd az ilyen időszakot majd valami külső dolog megoldja, mert ha külső dolog oldja meg, az eddig mindig egy világháború volt. Talán ennyire nem kéne elhűlnünk. Oké? De eszükbe se jutott az első világháború előtt az embereknek, vagy a második világháború előtt, hogy tanuljanak, fejlődjenek. Eszükbe se jutott, azt se tudták, mi az. Hála Istennek egy olyan világban élünk, ahol az embernek eszébe juthat már az, hogy lehet tanulni és fejlődni. És lehet tanulni ilyen dolgokat. Mindjárt mutatom. Itt van ez a 10 terület. Hogy jobban bánjunk mondjuk ezekkel az területekkel. De ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag ez te vagy. De ha sok ember foglalkozik azzal, hogy helyesen bánjon az életterületeivel, az nem lenne baj. És akkor ehhez képest van a 10. ponthoz kapcsolódó dolog. Hát tudod, mi a 10.? Az Isteneddel való bánásmód. Ehhez kapcsolódóan van itt egy másik szintű fejlődés, ami sokkal fontosabb, mint az a 10. Érted? Ez a te lelki fejlődésed. Mert ugyanis adtak az emberiségnek egy utolsó esélyt a gazdáink, azt lehet mondani, hogy az isteneink. Az utolsó esély az, hogy tömegesen
el lehet indulni a lelki fejlődés útján. Régen a lelki fejlődést kétféle módon tudták teljesíteni az emberek. Vagy elmentek remetének, vagy bevonultak egy kolostorba. Ami azt jelenti, hogy a remete is, meg a kolostor is, kolostorban, az zárdában, kolostorban lévő, azok nem kaptak elnyomást. Ezáltal tudtak fejlődni. Mai társadalomban, ha azt az életed éled, mint a többség éli, próbálj már fejlődni. Nem fogsz tudni. Itt lehetőséged kínálunk számodra, hogy kikerülj abból a létformából, ami elnyomást okoz számodra. Ezt úgy hívják, hogy PPH, közösség. És minél inkább bejössz a PPH közösségbe, annál inkább nem fogsz találkozni elnyomókkal. És ezáltal fogsz tudni fejlődni. De te választhatod azt a hagyományos életet, mint eddig éltél. Csak tudod, mi lesz? A baj. Hogy az utolsó esély arra lett adva az emberiség számára, hogy bekerüljenek az aranykorba. Hogy felfejlődjenek az aranykor szintjéhez. Az aranykor az egy elnyomásmentes társadalmi forma, ahol nincsenek elnyomók. Mert a fentiek kiiktatták őket. És akkor, ha nincsenek elnyomók, az emberek tudnak fejlődni. De akkor is tudnak az emberek fejlődni, hogyha az életükből kiiktatják az elnyomókat. Világos ez? Most pedig egy olyan ember, olyan életet élnek az emberek, ahol melengetik a keblükön az elnyomókat. Érted? Szó szerint. Miért? Mert nem tudják, hogy elnyomok. És csak úgy mondanám, hogy minden baleset, minden betegség az életedben, minden rossz hangulat az életedben elnyomó tevékenységéből származik. Oké? Nem kell ezt elhinni. De tudod mit? Kit érdekel, hogy te mit hiszel? Engem biztos nem. Tudod, kit kell érdekelni, hogy te mit hiszel? Saját magad kell, hogy érdekelje, hogy te mit hiszel. Én tudom, amit tudok, hiszek, amit hiszek, te meg azt hiszel, amit akarsz. Nem fontos kipróbálni azt, hogy milyen egy olyan élet, ahol nem vesznek körül az elnyomók. Nem fontos. Éld azt, amit eddig. De nem fogod azt élni, mint a 20. század emberei, hanem megpurcalsz. Érted? Miért? Mert annyi elnyomásban fogsz részesülni a következő években, amit nem fogsz kibírni. Nem kell ezt elhinni. Pedig ez így lesz. Mondom előre. Tehát vagy eldöntöd, hogy fejleszted magad, csinálhatsz olyat, hogy elmész mindenhova tanulni. Ráköltöd a gatyádat is majd, és mindenhol csak az élet egy kis szegmensében kapsz megoldást. Vagy választhatod, van egy hely a bolygón, amit úgy hívnak, hogy PPH, jöhetsz ide tanulni, és az élet minden területére kapsz megoldást. Nem kell elhinni, próbáld ki. Próbáld ki. Mondjuk 3 hónapra próbáld ki. Jövő hét szerdától indul az új témánk. Tudja valaki, hogy mi lesz az új témánk? Önbizalom teremtő kócs. Önbizalom teremt. Szerinted az embernek szüksége lenne önbizalomra? Hát lehet, hogy neked nincs, mert nem akarsz erről tanulni mondjuk 2-3 hónapot. Oké?
Tehát azt gondolod, hogy te eddig is boldogultál, csak tudod mi a baj ezzel? Hogy nem olyan világ jön, meg van, mint amely eddig volt. És az a tudás, amivel eddig boldogultál az életedben, az bocs, de szart sem fog érni a jövőben, szart sem fog érni. Világos ez? Tehát a jövő az olyan lesz számodra, mint ahogy fejlődsz, érted? Ha fejlődsz, akkor a jövő az nem lesz gázos. Ha nem fejlődsz, akkor gázos lesz. De olyan gázos, tudod, hogy nincs gáz. Ezt nem küldik a gázt. Szóval, jó, tehát ne keverjük össze a két gázfogalmát. Nem orosz. Így van, nem orosz gáz. Szóval lényeg az, hogy gondolkozz. Itt van egy havi képzésünk, 30 óra. Mondjuk 3 hónap képzés, az 90 óra. Ha visszaosszuk a 3 havi tandíjjal, az 550 forintra jön ki óránként. Tehát 550 forintra. Ez azért így ennyi, mert az első hónap az több, a második hónaptól pedig kedvezőbb, olcsóbb. Tehát 550 forint 3 hónapra nézve. A negyedik hónap az már csak 330 lesz. Érted? Mert annyira kedvező. Na mindegy, nem is ez a lényeg. 550 forintos óra díjú képzést, tehát fizetsz, és kapsz 7000 forint piaci értékű tudást, és egyébként felbecsülhetetlen tudást, de 7000 forint piacértékű tudást óránként. Hú, de át vagy verve. 500 forintért 7000 forint értéket kapsz. Ez akkora átverés, az ami hihetetlen. 440. Rosszul számolta? 440. Úgyhogy egy százas a kevesebb. Igen? 440? Jó. Nem tudom akkor nekem hogy jött, mert én úgy számoltam ki, hogy ugye fogtam 40 ezer osztva 90-nel. Nem, 39 ezer és egy kicsi osztva 90. Hát jó, hát most jó, durván kerekítettem. Még annál is jó. Jó, tehát akkor mindegy. Szóval gondold végig. Tehát ez aztán a világ legnagyobb átverése, hogy 550 forint vagy 450 forint, mindegy. Képzést óránként fizetsz ennyit egy képzésre, és kapsz érte 7000 forint piacértékű tudást. De ha te azt mondod, hogy ez neked sok, az nem az én problémám, hanem a tied. Ráadásul ennek a bevételnek a 75%-a ki van fizetve azoknak a személyeknek, akik tanulóként részt vesznek az emberek szervezésében, hogy tanulók legyenek. Érted? Mondom, a 75%-a. Tehát az azt jelenti, hogy mondjuk én számoltam 550 forinttal, mindegy. Az 550 forint 440? Biztos? 400. Jó, akkor 400, akkor rosszul számoltam, nem is 500, 440 forintért kapsz 7000 forinti tudást, érted? Óránként. És ennek a 75%-a az 330 forint ki van fizetve azoknak az embereknek, akik szervezik a tanulókat. Ez aztán akkora átverés, hogy ennél nagyobb átverés a világon még nem történt. Hát ha te így látod, hogy ez egy átverés, te egy hülye barom vagy. Ezt tudom mondani. Pont. Oké? Úgyhogy várunk benneteket szeretettel, de nem a hülye barmokat várjuk szeretettel. Köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretlek benneteket, sziasztok!